A csoport első feladat, a feladatunkban 5%-os kamattal fogunk számolni. A befektetett pénzettségünk, amit minden egyes évben befektetünk, az 30. Az első kérdésünk, hogy az 5. év végén mennyi volt a megtakarításunk, tehát az N az 5 lesz. Nézzük meg akkor, hogy a 30 pénzettségünket, amit minden egyes évben befektetünk, azzal az első évben, amit befektetünk, az 5. év végére ennyi pénz egységünk lesz. Ezt ugye a 2. évben is ugyanúgy letesszük, de itt már csak 4 évig fog ezt kamatozni. Ezt lehet tovább folytatni, tehát amit az 5. évben beteszünk, abból már csak az 5. év végére ennyi megtakarításunk lesz. Ebből ki lehet emelni a 30-at és az 1,05-öt. Itt ugye egy, ezt is lehet tovább folytatni, és itt a végén már csak ugye 1 lesz. Ezt ha jobban megnézzük, ez egy mértani sorozat első 5 tagja. Vagyis itt az x, mint ha megnézzünk abba a képletbe, az 1,05 lesz, és ezt fogjuk mindig felemelni itt 0-ra, aztán 1-re, 2-re, itt 3-ra, itt pedig 4-re. Ebből pedig látható, hogy az n az 4 lesz. Tehát akkor tudjuk alkalmazni a fenti képletet, és akkor meg fogjuk kapni, hogy 1,05, ugye 4 meg 1 az 5, 0,1 per 1,05, 1. Tehát akkor a kérdésre válaszolva ennyi lesz az 5. év végén a megtakarításunk. A B feladatban hány teljes év után lesz a megtakarításunk több mint 250 egység, tehát itt az előző feladatban 5 az 5. év végén mennyi lesz a megtakarításunk, itt pedig, hogy hány teljes év után, vagyis itt az 5-ös helyére keressük az n-t. Tehát akkor ez az egész. Itt ugye a 0,05. Ez, tehát az n-t keressük. Mikor lesz hanyadik év után lesz több mint 250 pénzegység. Itt, hogy ugye csak az n-es rész maradjon meg, ezzel a résszel el kell osztanunk, ezzel a résszel pedig szoroznunk a másik oldalt, és ugye még hozzá kell adnunk mind a két oldalhoz egyet. Az n-t innen pedig szorzatként úgy tudjuk lehozni, mind a kettő oldalnak vesszük a 10-es alapú logaritmusát. Pontos a zárójel, és utána pedig elosztjuk ezt a logaritmusos kifejezést. Ami, ez itt fontos, hogy ez a logaritmusos kifejezés pozitív, vagyis ugye, ha negatív lenne, akkor fordulna a reakciós jel, de itt pozitív, tehát akkor meg tudjuk mondani, hogy ez ennyi, legalább ennyi év után, vagy ennek el kell tennie, hogy több mint 250 pénzegységünk legyen.